Kedves barátaim! Mondta Horn Gyula, elnézést, szóbotlásod. Mondta Orbán Viktor. Elnézést. Köszönöm. A legkevésbé sem kímélik az embert. Ne haragudjon. Arra kérlek benneteket, hogy soha se feledjétek, hogy másként illatozik a széna a dögölött lónak, és másként a dögölött halnak. Megengedik, ugye? Én a jelenkor legnagyobb politikusának Orbán Viktor tartom, ezt mondtam. Köszönöm, Kérem. köszönöm, Kérem. köszönöm, köszönöm, köszönöm. Kérem. Biztosan voltak, akik meglepődtek ezen. Nem. De sikerült. Lepaptáltak az SZDSZ-szel. Mint egykor Hannibal. Lepaptáltak az SZDSZ-szel. Tettünk így is, tettünk úgy is. Kedves barátaim, nehéz úgy komolyan vennie magát az embernek, ha kicsinek érzi és kicsinek nevezi. Egy osztráknak vagy egy belgának biztosan nem az jut eszébe magáról, hogy neki kicsi. Van is okuk az izgalomra. Tisztelt Hölgyeim és Uraim, kedves barátaim! Éppen azért, mert az ország fele még mindig nem érzi magát sikeresnek, nem elég a fuldoklókat kimenteni a folyóból, valakinek el kell indulni felfelé a folyó mentén, segíteni, hogy az embereket beledobálják. Gondoljatok arra, hogyha a jóisten liberális volna, akkor ma nem 10 parancsolatunk, hanem 10 javaslatunk lenne. Térdre imához Jézus Krisztus. Kedves barátaim, a tények azt mutatják, hogy csak a dögölött hal úszik az árral. Népi humor, nagyon elgondolkodtató, amit mondott. Üljünk le és vitassuk ezt meg. Köszönöm. Kérem. Köszönöm. Köszönöm. Kérem. Hinnünk kell az időskor méltóságában is. Kösz Viktor. Kösz. Bízni kell abban, hogy igenis vezet út keresztbe is. Sajnos, Csurka István már hordja be a meleg tömlőt a dunyha alá, miközben a miniszterelnök úr még kinn illatosítja magát a fürdőszobában, de a nász nincsen messze. Cáfolja meg Csurka István. Az erő velünk van. Az erő akkor is velünk van, ha ezt ilyen halkan mondjuk.